lép be az indításba, Pátkai szerzi vissza szemfülesen, Kovács megy előtte, és így még jó is lehet, hogy oda pattan az ellenfélről elé. Kovács finoman Fiolához, Fiola keményen belövi, vezet a Fehérvár. Gyönyörűen lejátszott támadást követően Hodzsics érkezik középen. Nézzük meg még egyszer. Ez itt egy szerencsés momentum, hogy pont jól pattan Kovács elé, de ez egy nagyon finom megoldás. Ez pedig egy remek bepassz Fiolától. És Hodzsics, ahogy kell, fölvarja a léc alá. Egészen közelről.